mondom, nem. Van az úgy, hogy Boeing, meg ilyen. Ja, mint ez, hogy átmentem a haverja, meg ilyen. Oktagon végálló. Átszállhatok a földön. The next stop is final station. You can change the metro line with the Oktagon végállomás. Viszontlátásra. Oktagon final station. Ja, jó ismerősök. Végállomás, Moskva felé villamos sportolóautóbusz elutasítottak tovább. Autóbuszok mellettük jobb oldalról a 906-os megállóhelyről indulnak. Végállomás, Moskva tér felé villamos sportolóautóbusz elutasítottak tovább. Nem tudom, most vagy rossz. De hogy menjünk beljebb? Itt a leszálló nincs. Leszálló hova menjünk? Hát nézze meg a ülőhelyt. Menjenek egy kézzel. Hát engedjenek már leszállni. A jó Isten áldja már meg. Nem igaz. Nem tudok hazajutni. Hát engedjenek leszállni. Nem engedjenek leszállni. Engedjenek leszállni. Ki akar leszállni? Hát szeretnék leszállni. Ilyen minőkednek velük, hogy tegyen? Jó, hát ha így van, megyek. Hát állom, hogy hogy visszaállás. Gyászolni. Gyászolni. Hát várják, meg még leszállunk, nem? Utána tudnak utána. Igen, igaz. Villamosport, 6-os villamosportból járat a Kossuth téri metróhoz megyünk. Kossuth téri metró? Elnézést, ami a villamosportból lesz az átmegy a villamos? Kossuth tér. De nem a Jászai? Nem, ez a Jászai tér. Ez a Jászai. Jézus már! A villamosportból a Kossuth téri közlekednek. Tehát megy a Lánchídon, nem? Ezt tudja megkérdezni nekik Péter? Miért nem mondták meg akkor, hogy semmi nem megy át? Nem igaz. Meg tudja kérdezni nekik Pétertől, hogy Lánchídon átmegy? Meg a torlatól, a híd nem lehet átmenni. Lánchídon, igen. Hát akkor szokott menni a villamosportból, Lánchídon át. A Kossuth térig megyek, és a Kossuth tértől lehet metróval menni. Igen, és akkor a Kossuth tér a budai oldalra hogy tudunk átmenni a metróval? Metróval. És nem megy át a Korló busz a budai oldalra?
Most kérem, mivel lehet menni? Ez a 33 éve átszállok, uram. A Kossuth térig megyünk, és a Kossuth térről metróval át lehet menni a Moszkva térig. Nem egyáltalán Hídon? Kérdezd meg a diszpécsertől. Megáll még a Madrid előtt, a Jászai? Jászai megállok. Értettek, hogy nem lehet átmenni a hídon. Nem maga tehet róla, de mi a fasz, én nem szokja meg a idáig azt tudták Kérdez, próbálja meg megkérdezni a diszpécsertől. Ez Műszakiba, idáig szombaton nem lehet átmenni, meg vasárnap. Tehát pénteken nem lehet át, nem az úr tehet róla, nem azt mondtam. Egyre jobban szokták itt a fasz az emberekkel. Ennyire bomba a BKV már? Mit pénzik, vagy mi? Hol van? Hol van? Mit van? Tájékoztatva, Kossuth térre mennek a Kossuth, honnan mennek a Batyányi, úgy megyek Komárra, nem? Mert a villamoson azt mondták, hogy Moszkva térig jár a pótlóbusz. Azért kérdezem, hogy ez nem megy általán Hídon. Nem vagyok én fektökre, 63 éves, nem vagyok én látni, hogy gyalogul egyébként. A hírrendel, Békásmegyer és Bekérdek között, ott is belültek, egy évben 4 felvétás. De sok pénze van a BKV napján. Nagyon. Nagyon szép. Én egy sok komolyosátnak közlekedett, egyetettek, de most tényleg van. Már van valami villamos forgás. Hogy? Igen. Ott van az egyetettek komolyosátnak. Tényleg van, bocsánat. Én most már itt nem tudom. Mondjuk elindult a villamos. Menjen a villamos után. Nem tudok utána menni, de azt mondták, nem lehet. Hát ha... Sehol nem bír átmenni a Jászainak. Ha már megy a villamos a Hídon, akkor a szemből jönnek is a buszok. Ez sehol nem bír átmenni a Jászainél a busznak. Hol? Hát ott van végig Tuskóban, végig Tuskóban. Nem jó van. Sehol nem is ismerünk szegény. Hol menjünk? Jóra. Itt sem bír átmenni, hol? Jóra. Hol megyünk? Hol van zára? Csak a hídon átmegy Székesre. Kölyök utána megfordul és ott van. Itt sem tud átmenni. Na, a szemből jön már a villamos pótló, szerintem akkor mehetünk a Hídon. Hídon és a Török utcának kanyarodik meg. Elnézést, nem azt mondta, hogy megáll a Jászai? Hát a Jászai már megálltunk, hát ott álltunk meg az előbb. Ha miért nem a Jászai volt? Hát a nyugati után itt áll meg a villamos, nem? Hát az meg a Jászai tér. Nem? Miért? Hát a nyugati és Jászai között van megálló? Hát a nyugati után már megálltik egyszer. Az a Jászai tér. Ez nagyon furcsa. De ha mennek a villamosok, akkor szálljunk már le. Álljon rá, azt meg kellene kérdezni tőle, mi van.